A rendkívüli vészhelyzet elmúltával a kormányzat a védekezésben kiemelkedően helytálló egészségügyi dolgozók számára külön jutalom kifizetése mellett döntött. A körben nem szerepelnek azok, akik az idős ellátásban és a családgondozás mindennapi problémáinak megoldásában vállaltak nagy feladatot. Bátaszékváros vezetése úgy határozott, saját hatáskörében ismeri el a gondozási központ szakembereinek áldozatkészségét. Azt gondolom, hogy ez a rendkívüli veszélyhelyzet valóban az idős gondozás és a szociális szféra területét is jelentősen igénybe vette, hiszen, hogy fogalmaztuk az elmúlt hónapokban, első vonalban folytatták a tevékenységüket, hiszen az idős gondozás tekintetében akár a házi segítségnyújtás, vagy a nappali ellátás feladatait továbbiakban is el kellett látni, sőt, talán még nagyobb odafigyeléssel, hiszen a legveszélyeztetett korosztályról beszélünk, akik akkor tudtak saját egészségük érdekében tenni, hogyha otthon maradtak, és ennek figyelembevételével az ellátásukat meg kellett szervezni. Ezt sikeresen meg is oldottuk, egyrészt a gondozási központ munkatársaival, másrészt önkéntesek bevonásával. Ugye kormányzat részéről döntés született arra, hogy egy összegű támogatásban, illetve jutalomban részesítenek bizonyos szférákat. Sajnálatos módon a szociális ellátás és ezen belül az idős gondozás dolgozói ebbe a körbe nem kerültek bele. Mi itt Bátaszéken azt gondoltuk, hogy valóban ők is nagyban hozzájárultak ahhoz, hogy ezt a veszélyhelyzetet ilyen helyzetben le lehetett bonyolítani. És ezért az a döntés született, hogy az idős gondozásban tevékenykedő kollégáink részére bruttó 250 ezer forint per fő összegű jutalmat, míg a család segítés területén dolgozó kollégáink részére bruttó 200 ezer forintos jutalmat biztosítanánk. Ehhez a kereteket rendelkezésre bocsátjuk az intézmény számára. Ezzel nem csak erkölcsileg, hanem anyagilag is szeretnénk kifejezni köszönetünket.